Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Peregszászi nyúltenyésztő vagyok, és 2007 óta foglalkozom nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket. Kaptam egy felkérést, hogy többen kértétek, hogy osszam már meg veletek a helyes arányokat, hogy keverek be nyulaknak, növendékeknek, anyáknak, bakoknak tápot terménnyel összekeverve, és ezt szeretném ebben a videóban most röviden bemutatni, hiszen ugye nagyon fontos, hogy gazdasági szempontból is megfelelő legyen az állatoknak a fenntartása, tehát nem kell tömni beléjük a tápot, avval kell etetni, ami van, és ami célszerű, és kérdés az, hogy mikor mi a célszerű. Most jelen esetben itt láttok kirakva előttem többféle terményt, ugye egyrészt kukoricát, ez itt buza, ez zab, tritikálé, itt a háttérben pedig nyúltáp. Én ezt az 5 féle terméknek a keverékét használom jelenleg, növénynek a keverékét használom. Ha lenne más, természetesen ha lenne árpa, akkor az árpa is ide jönne. De ami a legjobb minden esetben a nyúlnak az én meglátásom szerint, elsősorban a zab, ezért is tettem egy nagyobb edénybe, hogy ezzel is hangsúlyozzam, hogy a zabellátás a nyúlnak egy nagyon fontos dolog, de ezt helyettesítheti az árpa természetesen. Viszont a zab azért is jobb a számomra, mert ugye egyrészt liha, mégis el tud vele csemegézni egész nap a nyúl, és megvan benne a kellő rost mennyiség. Tehát még olyan esetben is, hogyha például nincs olyan lehetőséget, hogy szénát vásárolj rendszeresen a nyúlnak, mondjuk itt főleg kisebb nyulászatok esetében, akkor a táppal és a zabbal lényegében mindent megadsz neki, majd hogy nem, amire szüksége van, és persze egy kis zöldséget is, hogyha megengedhető. Na most a keverési arányok sok mindentől függnek. Függnek a keverési arányok ugye attól, hogy milyen időszak van. Például most lassan jön a tavasz, tehát tavasszal már egy kicsit másképp kell keverni, tehát úgymond lehet erősebb kajákat csinálni a nyulaknak, és lehet gyengébbet. Én nem vagyok annak híve, hogy agyontápozzuk a nyulat, viszont annak se vagyok a híve, akik azt mondják, hogy teljesen tápmentes. Tehát én a kettő között látom a helyes egyensúlyt fenntartani, mert a megfelelő tápnak is megvan a saját előnye. Egyrészt ugye az, hogy minden olyan plusz vitamint be tudunk vinni a nyulaknak, ami más esetben nehezen. A másik az, hogyha olyan nyulaink vannak, amelyik mint például a pannonfehér, ami intenzív táplálást igényel, és nagyon nagy, jó minőségű ételeket, azt egyszerűen nem tudja bevenni táp nélkül, főleg amikor 10-12 kis nyulat szoktat, egyszerűen nem tudja neki a zab, a tritikálé, a tengeri és a buza csak úgy magába megadni. Tehát sokkal egyszerűbb és gazdaságosabb, főleg egy nagyobb tenyésztésbe, amikor használsz nyúltápot is. Én nem akarok most a nyúltápra kitérni, mert mindenki találja meg a saját számára a legmegfelelőbbet. Tehát akkor beszéljünk egy kicsit az arányokról, és kezdjük a növendék nyulakkal. Most én úgy szoktam, amikor 30 napos korban ugye már elkezdem nekik adni, tehát kibújnak a fészekből a növendékek, én az anyának folyamatosan adok fele-felébe keverve tápot, tehát mondjuk van egy ilyen edénytápom, ez egy 1,5 literes, csak egy példát mondok mondjuk egy vödör bekeveréséhez, egy ilyen 1,5 liter táp, egy ilyen 1,5 liter tritikálé, 1,5 liter tengeri, és 1,5 liter buza, bocsánat, fordítva itt a buza, az a tritikálé, és minden esetben legalább háromszor annyi zabot teszek hozzá. És ezt adom az anyanyulaknak. Na most, ahogy a kicsik kibújnak, és 30 napos kortól elkezdenek már az anyjukkal intenzíven enni, én a kicsiknek növelem a tápmennyiséget, tehát adok például 3 adag tápot, és ezekből ugyanannyit, tehát 1 tengeri, 1 buza, 3 zab és 1 tritikálé. Így keverem. Észrevettem, hogy ezt az arányt tartom, tehát lényegében
A különböző magvak és a táp fele-felében van, de ha észrevettétek, akkor a zabból van mindig benne a legtöbb. És én mindig ezt promoválom, hogy a zabból legyen a legtöbb, mert úgy igazából azt szeretik az én meglátásom szerint a legjobban, és az a legegészségesebb nekik. Amikor már növendékek lesznek a nyulak, ugyanúgy mindegyikből megkapják az egy-egyet, ebből már 2 adagot kapnak, nem 3 adagot, tehát a tápból, és tehát magából a zabból szintén mindig 3-szor annyi, tehát ha másfelet teszek ebből, akkor 4,5 litert teszek zabból, másfelet teszek buzából, másfelet teszek a kukoricából. Télen lehetnek olyan arányváltoztatások ugyanennél a beállításoknál, hogy például főleg nagyobb nyulaknál, hogy a tengeriből, vagy a kukoricából, ki hogy szereti mondani, 2-szer annyit teszek be. Mert télen a nyulak, főleg ha kint vannak, hidegbe, és minél nagyobb hideg van, annál több energiára van szükségük, és ők az energiát az ételből nyerik. Tehát ahhoz, hogy ne fázzon a nyúl elsősorban, minőségi ételre van szüksége, tehát ezekre a terményekre, és természetesen kihagyhatatlan minden nap a jó minőségű széna. Én abból is a lucerna szénát a második kaszálásból, ami nyár folyamán vágják le, ugye vékony szálú, azt részesítem előnybe, vagy az utolsó kaszálást. Ott viszont, amilyen szeptember vég, októberben szokott lenni, ott viszont hátrány, hogyha nincs normális napsütés rá, akkor befülledhetnek, bepenészedhetnek ezek a kisbálák. Úgyhogy legjobb mindig a nyári. Hogyha be tudod szerezni, akkor a második kaszálásra kell figyelni. Na most bakok esetében. A bakoknál szinte soha nem teszek tápot. Nincs értelme. Sőt, bakoknál vannak olyan időszakok, főleg tavasztól őszig, amikor a zabon kívül, meg egy kicsit tritikálin kívül nem adok nekik semmit. Kivéve, hogyha be akarom őket fogni a párosztatásba, amikor tudom, hogy például ezekhez a bakokhoz, ugye nekem van több vérvonalam, tudom, hogy legalább 3-at be szeretnék állítani, vagy 4-et a folyamatba, akkor megkeverem nekik a megfelelő arányokat, tehát ugyanúgy megkapják a 3 adag, mindig a 3-szoros mennyiségre pontosítsatok, én legalábbis ezt tanácsolom, tehát 3 adag zab, 1 adag buza, 1 adag tritikálé, 1 adag kukorica, és olyankor még esetleg lehet hozzátenni egy pici tápot, egy fél adag tápot. Fontos nekik olyankor, hogy jó vitamindús legyen az étrendjük, és fontos olyankor, főleg párosztatás előtt legalább 1 nappal adni nekik, vagy 2 nappal sárgarépát. És azt 3 napon keresztül minőségibb lesz az ondó. És nagyobb a valószínűsége, hogy sokkal több kisnyúl fog esetleg ugyanannál az anyánál emiatt megszületni és megfoganni. Na most az anyanyulaknál ott nagyon fontos szintén, hogy mikor étetek, mert nem mindegy, hogy nyáron vagy télen, nem mindegy, hogy fialtatás előtt vagy után, nem mindegy, hogy pihentetőbe hagyom, vagy nem mindegy, hogy éppen hagyom, hogy újra magára szedjen és be akarom vonni a tenyésztésbe. A baknál is, a kifejlett bakoknál, a tenyészbakoknál és az anyanyulaknál is a legnagyobb probléma, amit el tudsz követni, amikor behizlalod a nyuladat. És ezt úgy tudod elérni, hogyha például a kifejlett nőstényeket és bakokat ugyanúgy eteted minden nap. Ezt nem szabad minden nap ugyanúgy etetni. Nagyon óvatosan, főleg szénával, zabbal, minimális tritikáléval, tehát azt tudom mondani, hogy például úgy lenne a keverési arány, hogy 3 adag zabhoz, esetleg egy fél adag tritikálét, meg egy fél adag buzát teszek bele. Nyáron egyáltalán kukoricát nem is nagyon teszek a bakoknak, mert hizlalja őket. Inkább jobban nyáron összpontosítsunk a zöldekre. Ha vannak zöldek, akár lucerna zölden, vagy van kukoricaszár zölden, fiatal zsenge, vagy bármilyen jó kis réti fű, ami nincsenek csigák, és ahhoz szép lassan hozzászoktatod a tenyész állataidat, sokkal egészségesebb és jobbak lesznek, mint hogyha mindenféle különböző tápokon hizlalod őket, vagy neveled őket. Én úgy szoktam csinálni, hogy ahogy jön a tavasz, kezdem ezt visszavenni, ezeket a mennyiségeket minden nyúlnál, és ahogy jön a nyári időszak, tehát a füves időszak,
egyre jobban szoktatom őket ráfele a fűre. Általában ez lucernába merül ki, bár igaz a kertem végébe, ha láttátok a videót, van egy nagy kaszáló, illetve velünk szemben egy hatalmas nagy hegy, ahol szintén tudnék járni kaszálni, időhiány miatt sajnos ezt nem teszem, illetve főleg a csigák miatt megint csak, mert olyan csigák, nálunk eltaparodtak nagyon ezek a pucércsigák, és tudni kell ennek a veszélyét, hogyha a nyúl ráharap a csigára, az neki egy idegméreg, vagy amit a csiga elhúz maga után ezt a kis fényességet, ami úgy ott marad a fűszálon is, az szintén betegítheti a nyulainkat. Éppen ezért mellőzöm ezt a füvet, a kertből szoktam, van vetve nekem lucerna, és azt szoktam zöldön kaszálni. Hirtelen többet nem tudok elmondani róla, mert úgy gondolom, hogy itt az arányokról beszéltem. Mindig fontos, hogy nézd azt, hogy néz ki a nyulad, tehát ne etess automatizáltan. Hogyha azt látod, hogy le van soványodva, akkor a keverékhez, annál a nyúlnál igenis rakjál hozzá még akár egy adagnyi tápot. Ha azt látod, hogy sok kis nyúl született egy anyanyúlnál, akkor pedig ne sajnáld neki, akár több napon keresztül, főleg a legnagyobb időszakban, amikor ugye a fialás után van, ne sajnáld neki 2-3, akár egy héten keresztül adni tisztán a tápot, hogy hadd legyen bőven mitől teje, de hogyha nyár van, vagy már tavasz időszak, és tudsz füvet is mellé tenni, akkor a legjobb, hogyha nyáron elkezded, vagy tavasszal, akár a gyerekláncfüvet, vagy ehhez hasonlókat vinni a nyuszkóknak, az anyanyulaknak, mert nagyon-nagyon meghálálják, nagyon szépen megnő a tejhozamuk tőle. Szerintem ezt a témát kiveséztük, ha van másfajta, például a rozsot nem ajánlom a nyúlnak, nem az ideálisabb, a árpa az jó tud lenni, meg kell nézni, hogy szereti-e a nyulat, ha szereti és azt tudod beszerezni, akkor adjad azt. De én az abban mindig tudok, az aba kiinduló pont, és hogyha bármi van a nyullal, a bakoknál vagy a nőstényeknél, akkor vannak időszakok, hogy csak szénában, szénán tartom, szénán nevelem, attól garantáltan nem fog hízni, ez biztos. Sőt, ha füven tartod, akkor is kell mellé zab. Tehát garantáltan nem fog hízni a jó minőségű szénától, viszont nem is fog lefogyni, mindig szinten tartod, ideális állapotban lesz. És az a jó anyanyúl, amely nincsen elhízva, elzsírosodva. Mert emlékeztek, meséltem én nektek olyan nyulamról, ami saját tenyésztésem volt, az oroszlánfejű, amiből bizony 4 kiló zsírt szedtem ki. 4 kilót. Hát ezt ne tudját. Ez felesleges. Az azt jelenti, hogy az rengeteg, az legalább nem is tudom, hogy 40 kiló terményemet megette potyán, ami zsírrá változott benne. Úgyhogy ez egy felesleges pénzkidobás volt. Köszönöm a figyelmeteket, ha még nem vagy tag a csatornámon, vagy még nem követsz engem, akkor légy szíves, tetszik-e, oszd meg ezt a bejegyzést, és várom a tagokat is, ugye már lassan beindult a tagprogram is, engedi a YouTube. A tagsággal támogatod a munkámat, illetve majd meglátjátok, külön extrákat fogok majd extrákkal fogom a tagokat jutalmazni, és hát köszönöm szépen a sok bátorítást, amit írtok, hogy tetszenek a videóim. Én azon vagyok, hogy amit megtanultam én személy szerint és tudok, garantáltan azt átadom nektek. Ha pedig ti is tudtok valami jó tippet mondani, nagyon szívesen várom kommentbe, tanuljunk egymástól minél többet, és népszerűsítsük, és tartsunk sok nyulat, vágjunk a családnak, együnk egészséges dolgokat. Mert nem mindegy, hogy a kórházba költsük el a pénzünket, vagy esetleg a hobbinkra, és egészségesen költsük el a hobbinkra, úgyhogy erre gondoljatok mindig. Sok sikert kívánok nektek, sziasztok!